Tisztelettel és szeretettel üdvözlök mindenkit, ez a 12. beszélgetésünk, és a címe az lenne, hogy és akkor mi szükség van emberiségre? Belátom, első hallásra kicsit különösen hangzik, de azt remélem, hogy a hátralévő 16-17 percben megpróbálok beresűríteni néhány olyan gondolatot, ami talán érthetőbbé teszi, hogy miért is ez a furcsa cím. Az elmúlt egy-két évtized során többször szerepelt abban a világban, amit a világ urai összeesküvés elméletgyártásként szoktak megbélyegezni, pedig sokkal inkább, ahogy manapság elterjedni látszik, nem összeesküvésekkel, hanem összefüggésekkel szeretne foglalkozni az a világ, és azért szeretne foglalkozni összefüggésekkel, mert egyszerűen csak érzi, hogy az official version, tehát a hivatalos változata, a hivatalos magyarázat az enyhén szólva nem igazán ad választ azokra a kérdésekre, amelyek pedig nagyon érdekelnének minket. Tehát ebben az összeesküvés elméletgyártásnak bélyegezett világban legalább 20 éve jelen van az a fontos toposz, ami szerint a világurai igazából már szabadulnának az emberiség döntő többségétől, egyszerűen nincs szükségük az emberiség nagy részére. Ez első hallásra valóban nagyon abszurd módon hangzik, de a továbbiakban néhány gondolatot szeretnék a hallgatók, nézők, megértők egyeibe ajánlani azzal kapcsolatban, hogy talán mégsem teljesen alaptalanok ezek a feltételezések, sőt, horribile dictu, akár az is kiderülhet, hogy van egy a közgazdasági racionalitás logikájával is megindokolható magyarázat arra, hogy a világ természetesen nem létező urai miért is akarnának megszabadulni az emberiség döntő többségétől. Ahhoz, hogy erre a első hallásra meglehetősen abszurd és bizarr kérdésre valamiféle választ tudjunk adni, azzal kellene szembesülni, hogy az a valami, amit a pontos megnevezése szerint nyugatias modernitásnak nevezhetnénk, de a 19. század óta, kicsit félrevezető módon kapitalizmusnak nevezi magát, kezdettől fogva egy sajátos létdilemával küszködött. De még ezelőtt azért fontos hozzátenni, hogy aktualitást az ad ennek az egész kérdéskörnek, hogy értelemszerűen egy ismeretlen kimenetelű világjárvány, ami ugyan csillapodóban van, de nem múlt el. És azért gondoljunk bele, mondjuk például egy Indiában a lassan Kína népességét is meghaladó népességű Indiában, vagy éppen Afrikában egy ilyen járvány berobbanása azért érdekes következményekkel járhat. Tehát értelemszerűen a vírusjárvány az, egy ismeretlen kimenetelű vírusjárvány az, ami ezeket a kérdéseket újra behozta a globális beszédtérbe, és ennek kapcsán többen idézik Bernard Russelltől, a neves angol filozófustól azt a mondást 50-es évek végén hangzott el, talán ami úgy hangzott, hogy ha még egyszer születnék, mondta Russell, akkor biztos, hogy pusztító, gyilkos vírus szeretnék lenni, hogy ezzel is hozzájáruljak az emberiség népesedési problémáinak a megoldásához, vagyis magyarán szólva az emberiség többségének a likvidálásához, ami egy pozitív cél, fejtette ki, hiszen mindez katasztrófába sodorja magát az emberiséget is, mármint a túlnépesedés, és aztán egy bizonyos ponton túl akár az egész földi élővilágot is. Nyilván maga a kérdés az körülbelül 1000-szer akkora terjedelmű, mint amit egy ilyen negyedórás beszélgetésre vele tudnánk sűríteni, de azért
érdemes legalább vázlatosan néhány alapvető kérdést ezzel kapcsolatban átgondolni, már csak azért is, mert egyelőre egy nagyon-nagyon különös helyzetben vagyunk, egyfelől egyre többen lázadnak a nagy világlezárás, világbezárás, világleállással szembe, egyenesen úgy fogalmazva, hogy az egész csak egy kamu, nincs is, vagy ha van is járvány, meg vírus, annak messze nem olyan a hatása. Tehát ez az egyik irány. A másik viszont az, ami azért tele van szorongással és félelemmel, hogy jó-jó, csillapulóban a járvány, de hát azért változatlanul tart, és senki nem tudja megmondani, hogy lesz-e egyáltalán vége, és igen, akkor mikor fog ez bekövetkezni. Tehát úgy is felfoghatjuk, hogy lassan ölő méreg. És hát ha ez hozzáteszük azt, hogy a vírus a latinban valóban azt jelentette, hogy méreg, akkor már azt hiszem, hogy egy kicsit közelebb kerülünk ennek az egész kérdéskörnek ahhoz a mély szerkezetének, azon mély szerkezetének a megértéséhez, ami mindenféleképpen el kell, hogy gondolkoztasson minket. Min is kellene elgondolkodni? Hát azon tehát, visszatérve most már ahhoz, amit az én imént elkezdtem, hogy tehát a magát a 19. század óta kapitalizmusnak nevező nyugatias modernitás létszerveződési módja, ami 3-400 éve egyértelműen uralkodóvá kezd válni az egész világban. Tehát a világ nyugatosodása volt az elmúlt 3-4 évszázad legfőbb társadalom stratégiai trendje. A nyugatias modernitás létszerveződési módja univerzalitásra tör. Ám ez a létmód, ami kétségtelen a fizikai élvezetek kielégítésére alkalmas, anyagtömeg szakadatlan növelésére, ezt hívják gazdasági növekedésnek, épül, amelyet a gazdaság a közvetlenül anyagi értelemben vett, az egész folyamatnak gazdasági értelemben vett haszon maximalizálása, hiszen maga a gazdasági növekedés az profit felhalmozódás, az előző ciklusban megtermelődő nyereség, profit, haszon egy részét forgatják be a tőketulajdonosok, és ezt látjuk, ezt nevezik gazdasági növekedésnek. Tehát ez a létszerveződési mód kezdettől fogva egy sajátos létdilemával küzd. A rendszer urai, amelyek persze létezésüket már akkor is tagadták, bár mondjuk a Fuggerek vagy Mediciek idején elég nehéz lett, vagy kicsit bonyolultabb volt tagadni, bár hát mondjuk a óriás vállalatok, vagy Rothschildok, tehát ugye ma is jelen vannak, de intenzív tagadásban van, hogy létezne egy ilyen szuperstruktúra. Természetesen kell, hogy létezzen, mert magától ez a rendszer, spontán módon ez a rendszer nem tudna működni. Tehát egy sajátos létdilemával küzd. Az egyik szerint ugyanis maximálisan túl kell tenyészteni az emberiséget, na nem azért, mintha szeretnék ők az emberiséget, hanem azért, hogy sok legyen a munkaerő állat. A proli, a magyar nyelvben szitok szó, pedig a proliferáció a latinban, ez egy előtag, a proli, az azt jelenti, hogy búrjánzás. Miért búrjánzik a proli, a proletár? Hát azért, mert túltenyésztik a világ urai. Nekik érdekük az, hogy korlátlanul szaporodjon, mert ha valamiből tartósan óriási túlkínálat van, munkaerő állatból ebben az esetben, akkor ezt értelemszerűen mindenki tudja, aki nem foglalkozik közgazdaságtannal az is, hogyha valamiből tartósan óriási túlkínálat van, akkor annak tartósan alacsony az ára, amit munkabérnek szoktunk nevezni. Tehát ha a világ urai olcsón akarnak hozzájutni munkaerőhöz, akkor értelemszerűen túl kell szaporítani a munkaerő állatokat annak érdekében, hogy tartósan olcsó legyen. Ez be is következett. Az elmúlt 500 évben a profitok körülbelül 5-szor akkora sebességgel növekedtek, mint a munkabérek. Ezért van ma az a gigantikus egyenlőtlenség, hogy vannak 100 milliárd dolláros vagyonok, a másik oldalon pedig mondjuk 4 milliárd embernek van akkora vagyona, mint néhány milliárdosnak, tehát mondjuk a leggazdagabb 10-20 embernek ma már akkora vagyona van, mint a legszegényebb 3 vagy 4 milliárd
embernek, és ez az egyenlőtlenség természetesen tovább növekszik. Tehát ez az egyik projekt, a munkaerőállatok túltenyésztése és a nép, maga a népesség robbanás valójában egy szándékolt következménye mindennek. A másik oldalon azonban zajlik egy teljesen ellentétes folyamat, az embernek géppel való helyettesítése. Mi a gép? Látszólag anyag, de valójában szellemi energia. Ez ma a számítógépek korában, az egész kibernetika, elektronika, informatika, a mesterséges intelligencia, szingularitás felé, ugye így hívják azt a pontot, ami 20 éppen belül a beszélések szerint bekövetkezik, hogy ezeknek a gépeknek a szellemi teljesítménye nagyobb lesz először, mint az egyetlen emberi, aztán pillanatok alatt az egész emberiségé, és innentől kezdve valójában új korszak kezdődne el az emberiség történetébe, már feltéve persze, hogy az emberiség fog még 10-20 évig létezni, a dolog változatlanul elég necces. Tehát a másik oldalon pedig az embernek géppel való helyettesítése zajlik, ami viszont teljesen felesleges. Az egyik túlszaporítaná az emberiséget, a másik viszont teljesen feleslegesnek érzi az emberiséget, hiszen kisajátított emberi szellemi teljesítményekkel, mert ez van benne a gépbe, tökéletesen feleslegessé tehető az emberiség nagy része. Már ma is egy közel 8 milliárdos emberiség számára nagyjából körülbelül olyan 80 millió, de lehet, hogy 50 millió ipari munkás elő tudna mindent állítani, hogyha a ma elérhető legmagasabb technológiai színvonalon termelne. Tehát tulajdonképpen már ma is bőven elég volna mondjuk egy 100 milliós emberiség is, hiszen az embernek géppel való helyettesítése olyan szintre ért, hogy ez is kiválóan működne, hiszen hogyha 8 milliárd ember számára 80 millió ember is elő tud mindent állítani, akkor mi szükség van az emberiség nagy részére. És ez a két projekt csattan össze a 21. században. Tehát sajnos egyáltalán nem zárható ki annak lehetősége, hogy a világ urai, mivel a két projekt közül, az elmúlt 3-400 évben beindított két projekt közül, amelyik egyfelől túltenyészteni az emberiséget, hogy nagyon olcsó legyen a munkaerő ára, a másik oldalon viszont valójában szabadulna az emberiségtől, hiszen semmi szükség rá, hogyha az embert, a fizikai embert géppel lehet helyettesíteni, azzal a géppel, ami tehát még egyszer rögzítsük, látszólag anyag, de valójában szellemi teljesítmény, olyan szellemi teljesítmény, amit persze elvontak, erőszakkal kiszakítottak az emberi közösségből. József Attila zseniális látomása, ugye ha megáll a tudomány, akkor jön a költészet, mert a költészet azt is ki tudja fejezni, amit a tudomány soha. József Attila írja, hogy kiintile talán a földesúr a juhászvad ebét, gyermekkora gyermekkorunk, velünk nevelkedett a gép. No, szóljatok rá, mi tudjuk a nevét. Megdöbbentő pontossággal fejezi ki a lényeget. Gyermekkora gyermekkorunk, velünk nevelkedett a gép. Valaha a gép szépen a türelemmel, szelítséggel, alázattal végzett hétköznapi apró munka során, a paraszti apró munka során alakult ki. Nyilván a szövőgép, és aztán más gépek is, az első kezdetleges gépek valójában a paraszti munka során megfigyelt összefüggésekből hajtott ki. Ott még gyermekkora gyermekkorunk, velünk nevelkedett a gép, szóljatok rá, mi tudjuk a nevét. Igen ám, csak közben a világ urai felismerték, hogy ezt abból a szerves, közösségi, apró munka világából, a szelítséggel, türelemmel végzett apró munka világából kiszakítva és szembefordítva ezzel a közösséggel gigantikus profitokra tehet szert. Tehát József Attila hasonlatát kicsit ügyetlenül tovább, ügyetlen szillogizmussal tovább folytatva, a juhász vad ebét magára, a népre, a parasságra úszították rá pitbullként a világ urai, amikor valóban az a folyamat ment végbe, hogy a paraszti tömegeket a 14., 15., 16. században megfosztották létalapjuktól, a szószoros értelemben földön futóvá tették,
Majd ezt követően bekényszerítették őket a városi manufaktúrába, ahol már várta őket a vicsorgó vadállatként, vagy pitbullként az a gép, amit ott már kezdettől fogva ellenségként, a géprombolás tulajdonképpen erre épült ellenség. Nem a gép volt az ellenség, hanem az a koncepció, ami a gép szellemi lényegét kiszakította abból a természetes közegből, ahová beleszületett gyermekkor, a gyermekkorunk velünk nevelkedett a gép. Tehát valami olyan elképesztő, tényleg apokaliptikus összecsapás várható, és részben már zajlik is a kétféle koncepció, a kétféle stratégia között, amiben sajnos bármilyen megdöbbentő is, és bármennyire abszurd, bármennyire sötét disztópiába, science fictionbe illik, de valójában beleilleszthető lenne az, hogy a világura egy diszkrét módon, akár rendszeresen elindított óriási világméretű járványokkal szeretnének megszabadulni az emberiség döntő többségétől, mert tökéletesen feleslegesnek érzik azt. Ha ehhez még azt is hozzátesszük, hogy egyfelől haladunk a szingularitás felé, tehát oda, hogy a gép, ez a gépi rendszer 20 éven belül az egész emberiség minden létező tudásánál is nagyobb önálló tudással rendelkezik majd, ami tulajdonképpen akár az egész emberiséget feleslegessé tehetné, vagy legfeljebb néhány millió a szuperelit maradna meg néhány számítástechnikai mérnök, zseniális agyú feltaláló, aki ezt az egészet továbbfejleszti, meg még mondjuk néhány millió, aki kezeli ezeket a gépeket, és kész. Ez azt jelenti, hogy 8 milliárd helyett 8 milliós emberiség is bőven elképzelhető volna. Tehát mindjárt lássuk be, logikailag, legalábbis a közgazdaságtan brutális logikája alapján, nem gonoszságból, nem feltétlenül gonoszságból akarják ezt a világurai, hanem józan, racionális közgazdasági számítás alapján. Igen ám, de mi lesz akkor a létező emberiséggel? Fültanúja voltam egyszer két ilyen őrzővédő szolgálati ember beszélgetésének, ahol az egyik, hát idézve egy előző beszélgetését, tehát nem a másiknak szánta, csak idézte, hogy is akkor azt mondtam neki, hogy ha visszaduglak anyád méhibe, tudom, nagyon brutális, ez remélem az adminok nem fognak kiszerkeszteni, hiszen végül is csak idéztem egy beszélgetésből, aminek fültanúja voltam, nos, valami ilyesféle készülődik. A világurai, ahogy, hát lévén, hogy a saját létezésüket is tagadják, eddig sem igazán kötötték az orrunkra, hogy azokkal a rendkívül súlyos létdilemmákkal, amiben az emberiség vergődik, mit kívánnak kezdeni. Ha mindehhez még azt is hozzátesszük, hogy a legszerényebb becslések szerint is Afrikában a következő 80 év során 2100-ig 3 milliárd, nem tévedés, 3 milliárd munkaerő jelenik meg a világ munkaerőpiacán, és ennek a töredékét sem, tehát legfeljebb egy maximum 2%-át lenne képes, ez se termőföld, se víz, semmi sivatagi országokban, lenne képes Afrika felszívni. A döntő többség pedig a tökéletesen felesleges létezésben fog, hogy mit tenni, ezt itt egy hosszú, kipontozott rész következhetne talán. És ez nem egy drámai jóslat, hanem ez az ENSZ hivatalos statisztikáiban, előrebecsléseiben szereplő, tehát részben már létező, hiszen egy részük megszületett. Három női nemzedék szül, mondjuk Nigerben vagy Csádban, a 14 éves kislány, a 28 éves anyuka, és a örvendetesen meghosszabbodott átlag életkor következtében, mondjuk a 42 éves nagymama, átlagosan 7-8 gyereket. Tehát látnunk kell azt, hogy ez a létdilemma, ami eddig is rendkívül súlyos következményekkel járt az egész emberiség számára, a 21. században valami elképesztő apokaliptikus módon csattan össze. Mindnyájunk felelőssége tehát, hogy legalább próbáljuk, ha már a világurai nem is osztják meg velünk, hogy ténylegesen mi történik, mivel a saját sorsunkról van szó, legalább tegyünk újra és újra kísérletet arra, hogy képesek legyünk végig gondolni a várható következményeket. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok. Folytatjuk.